Isten, áld meg a magyart! Jó kedvel, bőséggel! Gyújts feléje védőkat, ha küzd ellenséggel! Harsós, akit régen tép, hozz rá végeztendőt! Megbűnhődte már a nép a múltat, sövendőt! A bicentenárium ünnepség adta ezt az ötletet, hogy a legszebb nemzeti dalunk a himnusznak a költője, Kölcsey, aki itt munkálkodott Nagykárolyban, körülbelül 4 évet, mint jegyző és főjegyző, a szobrát újra felállíthassuk, ami a történelmi viharában a két világháború között elveszett. Ez volt az alapgondolat, és ezt sikeresen megvalósítottuk, és most itt vagyunk, hogy leleplezzük. Mamuci, indi optinka, itni, újra szépen! Romia! Romia! Bizonyára maga sem tudta, mivel is ajándékozza meg nemzetét. Ő sem sejthette, hogy a szatmári csendben megírt költeményével megszületett a magyar nemzet közös imádsága. Olyan számvetést adott nekünk, amely a legmagasabb szinten fejezi ki a nemzet magától értetődő összetartozását. Amely emlékeztet bennünket arra, hogy nekünk, magyaroknak oly sok viszály után is helyünk és küldetésünk van a Földön. Akárhányszor mondjuk el, vagy énekeljük közösen sorait, megáll számunkra az idő. Kölcsey himnusza egyszerre a magyar fájdalom és a magyar remény. Mára már elválaszthatatlan tőlünk. Isten, áld meg a magyart! Tudjuk, hogy nem messze született Sződemeteren, 25 kilométerre Nagykárolytól, de Nagykárolyban volt főjegyző, mint megyei főjegyző, Szatmár vármegye központja akkor Nagykároly volt. Mi nagyon szeretjük Nagykárolyt, és azt is el kell mondjam, hogy már volt egy Kölcsey szobrunk, amit most 126 éve állítottunk április 11-én. Sajnos azt lebontották a 30-as években, és én már 20 éve vagyok polgármester, azóta várják a nagykárolyak, hogy újra egy szobor álljon, Kölcsey szobor álljon Nagykárolyban, és nagyon örülök, hogy most sikerült. Nagyon elzárkózott ember volt, ezt mindenki tudja róla, és ezt próbáltam kifejezni oly módon, hogy a formáknak belső kisugárzása legyen. A kezében egy pergamen van, mint magán a festményen. Ide viszont nem írhattuk ki az egész himnuszt, hanem csak egy idézetet írtunk ki, a himnusz második sorát. De nekem a himnusz csak Kölcsey versével nem teljes, és ezért az oszlopra mindenképpen felvéstem Erkelnek a kottáját, és ugyanezt a második sort, hogy nyújts feléje védőkart, és így együtt a mi magyar himnuszunk Erkellel, ez a himnusz, próbáltam ezt valahogy megidézni. Szánd meg Isten a magyart, kit vészek hányának! Nyújts feléje védőkat tengerén kínjának. Van sors, akit régen tép, hozz rá végeztendőt. Megbűnhődte már a nép a múltat s jövendőt.